Tehát, hogy igazából ez a sztori. Nem mondhattam mégis, hogy szombaton megismertem, és csütörtöktől beköltözött. Hát szervusz! Angeli Judit vagyok. Ezt neked hoztam. Köszönöm szépen, nagyon kedves. Köszönöm. Amikor én elvégeztem az egyetemet, akkor rögtön úgy volt, hogy vagy maradok a János Kórházba PhD-zni, vagy jövök Győrbe a tüdőosztályra dolgozni, és akkor rezidens lehetek. Akkor volt egy ilyen szabályzat, röghözkötésnek hívták, hogy aki elkezdi a rezidens képzést, annak ott kell maradni 9 évig, nem lehet megszakítani, csak hogyha elvégeztük a szakorvosi jelölt képzést. Én mindenképp be akartam kerülni képzésbe, mert 30 éves korom előtt szerettem volna szülni az első babát, és azért elutasítottam azt, hogy maradok ott PhD-zni, viszont úgy volt az ígéretem, hogy jöhetek Győrbe. Aztán mégsem jöhettem, és akkor ott voltam, amikor hazajöttünk a férjemmel a Nászútról, hogy ezt az hírt közölte velem az édesapám, és nem értettem semmihez. Jöhettem volna nem rezidens képzésbe dolgozni Győrbe, a kórházba, de nem választottam. És a Kardirex vezetősége felajánlották, hogy ők abba tudnak segíteni, hogy foglalkozás egészségügyi szakvizsgát tudnék ott szerezni, szakorvosképzéssel. És hát én azért nagyon hálás voltam, mert így akkor október 1-én elkezdtem ott dolgozni, és azóta is ott vagyok. Édesapám diabetológus, belgyógyász diabetológus, kardiológus és repülőorvostan szakvizsgája van. Édesanyám gyógypedagógus, és megmondom őszintén, hogy egy kislánykoromban nem nagyon tudtam, hogy mit csinálnak mások, csak az, hogy mit csinál egy tanárnéni, meg mit csinál egy doktorbácsi. Hát én tanárnéniset játszottam otthon a tesómmal, és aztán valahogy úgy alakult, hogy akkor én fogorvos szeretnék lenni, mert én ezt úgy nagyon jól kitaláltam, hogy tiniként, hogy akkor én majd fogorvos leszek. Úgyhogy az általános orvosira kerültem, és ott mindig az akartam lenni, amit éppen tanultam. És aztán negyed évben volt lehetőség, hogy lehetett labormunkát csinálni, és akkor a tüdőklinikán, hogy ott maradhattam a laborba, és akkor ott TDK-ztem, és nagyon szerettem. És aztán akkor, mivel az is annyira nagyon tetszett, akkor gondoltam, hogy én tüdőgyógyász leszek. És aztán valószínűleg sorsfintora, hogy üzemorvos lettem, és összes munkakör, összes expozícióját és a kötelező vizsgálatokat tudni kell, úgyhogy most már részletesen tudom, hogy különbözőféle munkakörökben mit csinálnak az emberek. Milyen volt a gyerekkorod? Boldog. Győrben. Én nem szerettem Pestet. Személytelen. Kollégiumban nem voltál? Volt jó, nem. A szüleim vettek egy lakást, aztán megismerkedtem a férjemmel, tulajdonképpen egy randink volt, és utána összeköltöztünk. Csak fél évig ide-oda jártunk, de fél év után megunta cipelni az anatómia atlasz, meg a biokémia tankönyvet, ami úgy súlyra is sok volt, úgyhogy a ruháimon kívül 2 nagy szatyor könyvvel költöztünk mindig az egyikünk lakásából a másikunk lakásába, úgyhogy elég hamar fél év után egy helyre pakoltuk az összes cokmókot, és hát azóta is együtt. Hogyan ismerkedtetek meg? A nagybátyáméknak volt a születésnapja, mi együtt cigizgettünk a garázsba, és akkor megbeszéltük, hogy most mi innentől kezdve, hogy most jóba leszünk, jó? És akkor mi most mi aztán nagyon jó unokatesók leszünk innentől. És akkor ezt megpecsételve, ő elhívott engem Pestre egy házi buliba. Előtte ott gondolkoztam, hogy lemondjam, én mégiscsak elmenjek, hát tanulni kell, meg nem tudom, hogy micsoda. De hát ő hívott el, hát nem mondhatom le, hát akkor a kapcsolat, mert minden, na jó, mondtam, hogy oké, elmegyek. Én abban az időben gázsprét szorongatva a zsebembe jártam Pesten a metrón, mert hogy tényleg én féltem, én ott nem szerettem. És arra emlékszem, hogy ugye ilyen első emeleti lakás, rengeteg ismeretlen arc, és akkor egyszer csak valaki így kinézett a bejárati ajtón, miközben mentünk föl a lépcsőn, és így liftezett egyet a gyomrom, és aztán ott eltűnt.
Próbáltam ismerkedni, fogalmam se volt, kinek mi a neve, kicsoda. Nekem úgy nagyon soknak tűnt az új arc, ugye csak az unokatesómat meg egy barátját ismertem. És akkor elmentünk bulizni, viszont azt tudtam, hogy titokban, amit az anyukám nem mondott meg, megígértett az unokatesómmal, hogy elvihet, csak vigyen haza. Úgyhogy maradtam végig, úgyhogy így maradtunk 4-en, unokatesom, a barátja, akit ismertem, meg hát a férjem és én, és hát hazavittek, és hát nem kérte el a számom. Ez a fiú, akit már úgy azért kinéztem, hogy nem lenne olyan rossz. Jó, hát akkor így jártam, van ilyen. Na aztán 2 nap után azt hiszem én jelöltem be ilyen közösségi oldalon, és aztán felhívott kedden, hogy akkor szerdán elhívna egy kávéra. Na és innentől kezdve együtt lakunk. Tehát, hogy igazából ez a sztori. Nem mondhattam mégis, hogy szombaton megismertem, és csütörtöktől beköltözött. Hány éve vagytok együtt? 20 lesz. 14 éves lesz a fiam februárban, és jövő szerdán lesz a kislányunk 10 éves. Ó, 10 lesz. Gratulálok hozzá. A fiam természetes úton született, de nehezen. Rátekeredett a köldök zsinóra nyakára. Hát olyan színe volt, mint egy hupikék törpikének, de az orvos, akihez kerültem, szuper. Ha ő nincs szerintem, akkor nem biztos, hogy vagyunk, ezért örök hála. Úgyhogy csodálatos legény, tényleg. Kazincis lett tavaly, úgyhogy büszkék vagyunk rá nagyon. A kislányom pedig, hogy annyira rettegtem tőle, hogy ez még egyszer ne forduljon elő. Engedélyt kaptam császárra, úgyhogy ő teljesen más úton, módon jött a világra. Ő is egy nagyon, nagyon értékes kis személyiség. Hát valahogy így terveztük, lehet, hogy egy kicsit előbb lehetett volna, hogyha kicsit bátrabb vagyok, de így pont jó szerintem. Tehát én alapvetően nagyon szerintem egy nyitott személyiség vagyok, és inkább én az egyedül létet nem szerettem. Hogyan neveled a gyerekeidet a digitális kultúra tekintetében? A fiam 3 éves koráig nem nézett tévét egyáltalán, aztán ugye ott megszületett a kislányom, és akkor a fiamnak már az kinyílt a tévé, azzal kezdődött. Amikor iskolaidő van, akkor van egy óraszám, amennyit nézhetnek. Van egy szülői felügyelet a telefonjukon, tehát tudjuk, hogy miket néznek, melyik appot használják, hogyan. Viszont a fiam nagyon tehetséges a videóknak a vágásában, editelésben, összevág mindenféle képeket, és akkor ilyen 10 másodpercre összerakja, feliratozza, zenét tesz alá, mindig ami éppen eszébe jut, vagy kiment fényképezni, és akkor abból csinált egy ilyen videót. Most például, amit a Cardinexben indítottunk másképp életmódprogramot, oda csinálunk betegedukációs videókat, és azokat is ő vágja. Abszolút magától tanulta. Tehát és rengeteg dolgot angolul úgy beszippantanak, hogy észre se vesszük. Azt nem tudom, hogy a többiek hogy csinálják, az enyémek nem okoz neki nehézséget, hogyha angol videót néz. És előbb-utóbb valahogy megérti. És olyan szókincse van a fiamnak, egy egyébként nehezen beszélő gyerek, mi lehet, hogy a felét nem értjük a férjemmel, hogy éppen ő mit beszél, de öröm hallani, hogy mondja, meg kell tanítani a szabályokat, illetve ugye nagyon jó az a szülői felügyelet, mert így rögtön látjuk mi is felnőttek, és akkor egy azonnali beavatkozással vagy engedjük, vagy nem. De nagyon sok mindent tanulnak szerintem ezekből az angol videóból. A kislány megcsinálja azért, hogy én boldog legyek, de a fiam magának. Ő elhatározta, hogy ő már pedig angolul nagyon jól meg fog tanulni. Nyilván van a digitalizációnak egy veszélyes, vagy egy gyerek idegrendszerre nehéz, mert folyton kapják az ingereket, mert rögtön ott van, nem kell rá várni fél másodpercet se, tehát az, hogy türelem, az tényleg tudatosan kell a gyerekeknek megtanítani, hogy várd meg, míg oda viszem a fazekat az asztalra, és lerakom a tányérba, és majd kiszeded. Nem csak akkor lehet lejönni, amikor már ott van. Meddig voltál itthon velük, amikor megszülettek? Itthon maradtam velük a 3 éves korukig, úgy, hogy dolgoztam mellette. Először csak kicsit, aztán kicsit többet, aztán És akkor hol volt a Benni, amikor dolgoztál? Mamival.
Mami nekünk nagyon sokat segít, édesanyám mindig jött, mindig ott volt, ott van, hogyha kell, bár most már a gyerekek mennek a mamihoz inkább, mert közel vannak szerencsére. Élvezem, nagyon, nagyon szeretem csinálni, nagyon szeretek a betegekkel foglalkozni. És főztél mindig? Hát igen. De nem tudom, amikor én vasalok, akkor kitaláltam valamit, hogy lehetne a munkába azt jobban csinálni, és akkor amikor a gyerekeket már leraktam, utána megírtam a számítógépen. Nekem ez nem okozott terhet. Nagyon szeretem, ha jön a család, és akkor vendégül látjuk őket, vagy jönnek vendégek, és akkor beszélgetünk. Addig viszek valamit, amíg azt tudom, hogy én, ahogy megcsinálom, vagy átadom azt a feladatot, abban biztos, hogy nincs hiba. Egy másik diploma, amit szintén a Kardidex támogatásával végeztem, az az orvosközgazdaságtani. Az enyém lehet a foglalkozásegészségügyi cégekkel való kommunikáció és a tárgyalások, és egyébként nem csak a cégekkel, hanem a kollégákkal is, mint operatív vezető, azt gondolom, hogy akkor vagyok jó operatív vezető, hogyha tudom, hogy a takarítónéninek van-e gondja, mi a gondja, de ugyanúgy, hogyha tudom, hogy a orvosok között mi a helyzet, és ehhez pedig elvégeztem egy egészségügyi szóvivő és kommunikációs tanácsadó szakközgazdászi képzést. Én ezeket nagyon, nagyon szeretem. Most is a Másképp program is egy ilyen. Ez a Másképp, ez gyakorlatilag egészséges életmód edukációs program, ugye? Egyrészt, másrészt pedig az obezitológiai része, tehát hogy testsúlycsökkentés, életmódváltó program. Ezt a programot most hoztuk létre, ami egy 3 hónapi, illetve egy 6 havi programot jelent, hiszen egy életmódváltáshoz azért legalább ennyi idő szükséges. És hogyha kell a gyógyszer, akkor azt fölírják, és a beadásban segítenek a szakasszisztenseink. Van hozzá egy életmódnapló, amit összeállítottunk. Addig, amíg biztonságosan ki nem alakul ez a rutin, addig ott vagyunk mögötte. Úgyhogy mindenkinek azt kell megtalálni, ami neki jó. Hogyan szoktál le a dohányzásról? Megígértük az egyik barátunknak, hogy ha ő elmegy leszokni, akkor mi is elmegyünk, csak nem gondoltuk, hogy ő is elmegy. Úgyhogy 1 hónappal később mentünk utána. Úgyhogy én gyógyszerrel szoktam le. Én nagyon szerettem cigizni, én nem nagyon tudtam elképzelni, hogy ne dohányozzak, most már viszont nem tudom elképzelni, hogy visszaszokja. Most milyen lehetőségeik vannak a dohányzásról leszokni vágyóknak? Meg kell tudni, hogy melyik cigit miért szívja el. Azért szívja el, mert megszokta, mert kiürült a nikotinraktár, mert felbosszantották, vagy azért, mert amikor leszállt a buszról, akkor ezen a szakaszon ő rá szokott gyújtani. Ma is létezik egy gyógyszer, amit fel lehet írni támogatásnak, de alapvetően az csak segít. Attól senki leszokni, hogy beszedegeti a gyógyszert, azt azért akarni kell. Ugyanez van a fogyásnál is, tehát azt is legalább ugyanennyire akarni kell. Így van, tehát magától nem fog menni, bele kell tenni az energiát, csak a fogyásnál talán az a fajta sóvárgást lehet egy kicsit könnyebben kezelni. A dohányzásban az is szerintem egy veszély, hogy azt gondoljuk, hogy a heatsticket szívunk, vagy azt gondoljuk, hogy elektromos cigit szívunk, vagy azt gondoljuk, hogy felrakjuk a snűzt, aztán belünk egy előadásra, az nem probléma, de a dohányzás az nem csak a hagyományos értelemben vett cigarettának a elszívását jelenti, hanem mindenfélét. Mit szeretsz mostanában csinálni? Mikkel foglalkozol? Mostanában nem nagyon kreatívkodom, mert egy kicsit elromlott a szemem, és most ez zavar. De például ezt is én hímeztem, ez keresztemes, és 1 szállal és 2 szállal van. Ez volt kiállításon is. Ez 64 000 és 67 000 öltés között van. Annyi X van benne. Egyedül a horgolást tanultam meg a nagymamámtól. Az összes többi, a selyemfestés, üvegfestés, hímzés. Van, ami volt a Kampónában az országos kiállításon, tehát hogy én ezekkel pihentem ki, amit a fejemmel csináltam, de nincs túl messze eltéve a horgolótű. Volt egy idő, hogy szoktam mondani, hogy másnál mindig van papírzsepi. Nálam papírzsepi, az lehet, hogy nincs, de hogy horgolótű, egy gombóc
fonal, vagy cérna, vagy bármilyen zsineg, az tuti fix, hogy van, mert hogyha van egy kis időm, akkor már szedem is elő, mert az nagyon jó, mert azt vissza lehet rakni, elő lehet szedni, és hogy nincs megállás, mindig valamit molyolni kell. Terítőket is horgoltam, de aztán ilyen figurákat. Én azt hittem, hogy ezt tudom csinálni, aztán amikor kicsit jobban utána néztem, akkor rájöttem, hogy hát én ezt nagyon csúnyán csináltam eddig. Itt minden X-nek az a szára van fölül, amit egyszer eldöntesz, hogy melyik legyen fölül, akkor ezeknek van egy tervrajza. Tehát van egy fekete lap, vagy egy fekete vászon előtted, amin ugye vannak lyukak, amit egész nehéz látni, mert hogy fekete. Különböző kódok vannak, és ahány szín van, annyi fajta ilyen figura van. De ez mondjuk jó, mert ez eltérő színű. De például most benne félbehagytam egy oroszlánt, hát ott a barna, arany és sárga árnyalataiból van 24 féle szín, az egy kicsit nehezebb. Kislánykoromban nem tudtam olyan szépen ezt a technikát, akkor is bátran keresztülöztem könnyelzőket. Hát ezeknek most már ezekre büszke vagyok, mert azért ez több hónap. Szerintem szép lett. Fantasztikus. Egészen elképesztően szép. Mi az, amit megbántál? Mi az, amit másképp csinálnál? Nem csinálnék semmit másképp, többet foglalkoznék gyerekkoromban azzal, hogy jól kézműveskedek. Lehet, hogy még szebb dolgokat tudtam volna, vagy csak kíváncsiságból. Most elviszük a gyerekeket Erdélybe, volt egy idő, 15 évig minden évben mentünk nyáron, és pont erre szeretném érzékenyíteni őket, mert szerintem van értéke annak, amit az ember kézzel csinál. Nem pénzem mérhető, de próbálja meg, csinálja meg. Nem minden mérhető pénzzel. Lehet, hogy ez másnak például nem tetszik, amiket én alkotok, nem is kell. Más elmegy futni, miért lenne rosszabb ez, mert hogy éppen nem mozgás. De egyébként mindenkinek megvan az, hogy mivel tud feltöltődni. Zenével, hogy azt mondtad, hogy a lányod hegedül. 4 évig tanultam szolfést, és 3 évig zongorát, mert az anyukám nagyon szerette volna, hogy én tanuljam zongorát, de én egy kitűnő tanuló lány voltam, és a zongorázásban ezt a kisujjamat nem bírtam sose behajlítani rendesen, mert mindig így kiugrott, és hát mindig 4-est kaptam. Aztán eljött az idő, amikor már a húgomnak is kellett zongorát tanulnia, és hát kettőnk közül ő volt a rafináltabb és az ügyesebb, azt kell, hogy mondjam, ugyanis ő írt egy levelet, hogy ő csak azt kéri a Jézuskát, hogy ne kelljen járnia, azt hiszem, szolfésra, meg zongorára. Na, nálunk a zongora, az úgy hívtuk, hogy szép szobában van, és aztán egyszer apukám mondta a tesómnak, hogy akkor menjél be, ott az ajándékod, és a tesóm körbenézett, és jó, de jó, nem kell többet zeneiskolába járni. Úgyhogy így a tesómnak sikerült elintézni, hogy nem kellett többet zongorára járni, úgyhogy akkor következő évtől már nekem se kellett. És az egész negatív sztori az bennem onnan indult, hogy én kaptam egy ekkora egyes szolfésból sugásért a Zita nénitől, amikor ekkora voltam, úgyhogy aztán onnantól kezdve minden szolfés órára nehezen mentem be, hogy majd megint a sugásért fogok kapni valami rossz jegyet. Micsoda trauma! Igen, az nekem nagyon, nagyon, nagyon erős. Volt-e még más trauma az életed? Nem, ez volt életed legnagyobb trauma. Hát igen. Nálunk mindig volt valaki, mindig mentünk valahova, mindig örömmel fogadtunk bárkit. Ezen a telken laktak a nagyszüleim, és amikor én jöttem haza az egyetemről, akkor ráraktam a cuccomat, felszettem a kutyám, jöttem ide a mamihoz, egy heti történést el kellett neki mesélni, és akkor mindenféle csináltunk együtt, akkor én a papával szereltem, meg mindenféle dolgot is csináltunk, a mamival sütöttünk, főztünk. Én értéknek tartom, azt hiszem a mai napig azt, hogy az emberekkel való őszinte kommunikáció, meg a kapcsolat, az szerintem fogy ki, vagy kopik ki, vagy mindenki nagyon beszűkíti magának azokat a kapcsolatait, amiket megtart, vagy tud benne őszinte lenni.
És szerintem ez érték, hogyha valakinek vannak ilyenjei. És valószínűleg én azért nem szerettem Pesten, mert ott mindenki, akiket addig én ismertem, bezártak, és nyilván az egyetemen is nem mentünk, tanultunk, azt mentünk haza tanulni. Ha én lennék a mesebeli tündér, Igen. mit kívánnál tőlem? Az, hogy megölelhessem a nagyszüleim még egyszer.